Most egy olyan történelmi időt élünk, amikor muszáj lépni. A világválság egyszerűen olyan helyzetet teremtett, amikor nem lehet tovább várni. És nekünk egyetlen dolgunk van, a Szent Korona értékrendet vissza kell állítani. Alkotmányosságára és egész elleépülő társadalmi együttélési rendszerünket, jogrendszerünket erre kell építeni. Mit jelent ez? Tóth Zoltán József tulajdonképpen elmondta a lényeget, de én most miután nem csak jogász vagyok, hanem matematikus is, hadd mondjam a rendszerszemlélet és logikai rendszer. A szabadság az alap. Az állam és az ember szabadsága. A szabadság pedig, ahogy Szkíta őseink mondták, atyai eleinket, hagyományaihoz való hűség és a szeretet kettős egysége. Tehát itt van az a ősi keresztény, ugye a kereszténység, Hamvas Béla szerint, az a természetes életről szóló tanítás. Tehát ez fogalmazódik meg ebben. Mi az, hogy alkotmány? Csodálatosan szépen elmondták az előadó urat, és nagyon örülök neki, a magyar nyelv csuda. Ha ez, hogy magyar nyelv csuda, akkor értelmezzük ezt a szót, hogy alkotmány. Mit jelent? Van egy alkotó, egy teremtő, aki létrehozott valamit, ez az alkotás, és ő megadta, hogy ezt hogyan működtessük. Tehát ez az alkotmány a teremtő működtetésre volt vonatkozó akarata. És hogyha visszamegyünk Krisztus előtt 4000-ben, akkor találunk egy csodálatosan nagyszerű dolgot, amire a 23. János pápa a második vatikáni zsinat előtt a Penitentiam Agere kezdetű enciklikában hivatkozott, ahol azt mondta, hogy a jézusi tanítás alapja az az első szumír Biblia, amit mi magyar Bibliaként ismerünk, miután az arámi nyelven íródott, ami meghatározta azt az alapértékrendet, amire minden épül. Mi ez? Azt találjuk ebben a ősi Bibliában, hogy a Szent Koronát a Teremtő az ember fejére tette, hogy ezen keresztül a lélekrénye uralja és alakítsa az anyagot. Megvan a feladat. Van egyszer egy irányítás, és van egy végrehajtás. Ez az a hatalom, gyakorlási módszer, ami gyakorlatilag mi nálunk megvan. És most ezek után hogyan lehet definiálni ezt az alkotmányt, ezt a működési szabályzatot, ami a szabadságra épül. Úgy kérem szépen, hogy az állam és az ember szabadságát mondjuk ki először a hagyományok és a szeretet kettőssége alapján. Az Amerikai Egyesült Államok függetlenségi nyilatkozat idáig elmegy. De egy dolgot nem tesz szóval. Nem mondja meg ennek a garanciáját, és ezért vannak ott, ahol vannak. Mi nálunk megvan a garancia is. Méghozzá az, amit Tóth Zoltán József mondott, csak sokkal radikálisabban kell kimondani. Sacra Corona radix omnium possessionum. A Szent Korona minden birtoklás alapja, vagyis minden, ami a magyar földön, föld alatt és föld felett van, az egyetemes magyarság örök és elidegeníthetetlen tulajdona. Ezt ki kell mondani, és gyakorlatban alkalmazni kell. Ez a legfontosabb. Megint csak alapértés. Sacra Corona radix omnium bonitum et iurium. Minden javak és jogok alapja a Szent Korona. Vegyük már észre, hogy nincsen kozmopolita jogszemlélet, jogászkodás, nincsen. Józan paraszti gondolkodás van, kérem szépen. Bálint Sándor bácsi a múltkor is idézte, mondta, hogy a Szent Korona a magyarság történelmét végig kísérte történelme során, és amikor szükség volt rá, mint egy tisztaforrás kiemelkedett, hogy megfürödtessünk benne. Nos hát ez a tisztaforrásság, ez a búvópatakság, kérem szépen, ez a józan paraszti ész, amin a Szent Korona értékrendjén mindig át tudtuk szűrni az eseményeket, a történéseket, és ennek alapján tudtunk dönteni. Ez volt ahogy ugye az Arisztotelész szillogizmusát kiegészítette
Akvinói Szent Tamás. Ez volt kérem szépen az a transzcendentális premissza, az az isteni beavatkozás, ami megmondta, hogy merre menjünk. Felé kell most is menni. Nem elég ez, hanem azt is ki kell mondani, hogy minden magyar érték a magyar érdeket szolgálja. Tehát a bankok és a multik innen nem visznek ki egy vasat se. Egyáltalán mi a fennek vannak itt. De nem visznek ki egy vasat se. Ehhez viszont azt kell kérem, hogy gondolkodási módunk alakuljon át. Most miről van szó? Mit jelent a liberális kapitalizmus, amiben élünk? És ez is egy diktatúra forma. Ezt is így kell mondani. Mit mond? Azt mondja, hogy a kínálat által manipulált kereslet mozgatja az egész államot, a gazdaságot. Ehelyett ki kell mondani, hogy az igények és lehetőségek összhangja az, ami a természetes életünket meg kell, hogy határozza. És végül pedig az 5. Semmit nem ér, ha kimondjuk a szabadságot, ha megmondjuk, hogy mi a garanciája, ha nem biztosítjuk a védelmét. És ez az a második szakasz a jelenleg 49. év 20-as törvényben, amit azt hiszem Varga István idézett be, ami azt mondja, hogy mindenkinek joga és nem, így mondja, hogy törvényes eszközt fel kell, hogy használjon abban az esetben, hogyha erőszakos a hatalomgyakorlás. Ma hát kérem szépen, ez szentkoronai értékrendi elem. Ez a jus resistendi et contradicendi. Azt mondja, hogy az ellenállás és ellenmondás joga. És itt látszik, hogy miért nem volt az elmúlt 1100 évben tökéletes a magyarság működése. Mert ezt milliószor meg kellett erősíteni. Nem csak az aranybullában, hanem a későbben is az 1394-98-as rendi országgyűlésen például kimondták ennek a megerősítését, később Rákóczi, Bocskai, mindenki erre hivatkozott, mert nem volt. És miért nem volt? Azért nem, mert a magyar társadalom meg volt osztva. Azt olvassuk a Kézai Simonnak a Gesszájában, hogy a szkíták Géza előtt egy anyától és egy apától származónak vallották magukat, testvériség volt. Tehát ez volt, azt kérem szépen, ami összetartott bennünket. A jövevény nemes, így mondja Kézai, sekkel kezdett a magyar társadalom megbomlani. Mikor voltak a jövevény nemesek? Géza után, a Quedlinburgi szerződés hatására, amikor bejöttek a magyarok és a rómaiak. Ezt kell visszaállítani arra az ősi gyökérre, amelyből mi származtunk. És hogyha ezt elfogadjuk, akkor látjuk azt, hogy nem kell itt nekünk az alkotmánnyal túl sokat bibelődni, hanem ki kell mondani ezt az 5 pontot, ami örök és változtathatatlan, isteni eredetű működési szabályzat. És ezt kell követnie egy történelmi időszakra. Köszönöm szépen Molnárki Tibornak, mert ez az ő gondolat, amit most el fogok mondani. Egy történelmi időszakra ennek az alkotmánynak az irányelveit kell leírni alaptörvényben. És ez az, kérem szépen, amiben arra kell kitérni, hogy hogyan gyakoroljuk a birtoklás jogát. A birtoklás joga az előzőekben elmondottak szerint, és itt a multinazis gondolat tökéletesen igazolja ezt. Az ős lakosoknak van joguk gyakorolni a hatalmat. Ezt úgy mondja Venti János, hogy a Szent Korona tagjainak. És a Szent Korona tagjai az állam alapító nemzettagjai és az államalkotó nemzettagjai. Ha idáig nem jutunk el, kérem szépen, hogy ezt az alapvető logikai változást megtegyük, akkor semmit nem ér az egész alkotmányozás. De ehhez Magyarország szabadságát vissza kell szerezni. És most a jövő év első fél évben, amikor Magyarország elnökségét tölti be, megteheti ezt, megteheti. Alakuljon át az Európai Unió, a jelenlegi konföderatív Európai Unió, mert elnézést kérek, hogyha valaki elolvassa a kizárólagos hatáskörbe utalt területeket, amik most kibővültek már mezőgazdaságban, teljes gazdaságban. Ha elolvassa valaki azt, hogy mi a 4 liberális alapelv, ami a Lisszaboni szerződés alapja, valaki elolvassa azt, hogy a szubszidiaritás, az önkormányzatiságot milyen, ne haragudjon, nem tudom másként mondani, mocsok módon
zsigereli ki a Lisszaboni szerződés, akkor nem lehet azt mondani, hogy mi 50-50 előny és hátrány helyzetbe kerültünk be az Európai Unióban. Bocsánat, tudom, hosszú volt, meg is a vonatom. Ne haragudjanak, hogy föntartottam önöket, de most rajtunk a világ szemben valószínű van. Amikor Münchenben megkérdezi egy taxisofőr a magyar embert, hogy mikor kezditek már el, akkor nekünk válaszolnunk kell rá. Válaszoljunk. Köszönöm, hogy